Egész nap adsz másoknak, de ki tölt fel téged? Munkám során látom, hogy milyen gyakori, hogy azok a szülők, akik a legnagyobb gondossággal, figyelemmel fordulnak a gyerekeik felé, a nap végére teljesen elveszítik önmagukat. Mindent beleadnak abba, hogy megértsék a kicsik érzelmeit, hogy biztonságos, elfogadó közeget teremtsenek számukra, de mi történik akkor, ha este becsukódik a gyerekszoba ajtaja? Sokszor csak a nagy, súlyos csend marad. Leültök pároddal a kanapéra, némán pörgetitek a telefont, és talán úgy érzitek magatokat, mint két lakótárs, akik csupán egy logisztikai központot üzemeltetnek. Amikor minden energiádat kifelé áramoltatod, a saját belső világod, párkapcsolataid szép lassan láthatatlanná válnak. Az állandó kimerültség miatt a legapróbb párbeszéd vagy kérés is támadásnak tűnhet. Megjelenik bennetek a feszültség a rutin feladatok közben. Szinte észrevétlenül kúszik be a mindennapotokba a kritika, a folyamatos védekezés. Egyre gyakrabban menekültök vagy fordultok el egymástól, ahelyett, hogy kíváncsisággal egymás felé fordulnátok. De őszintén, hogyan is tudnál valódi empátiát és intimitást adni a társadnak, vagy akár önmagadnak, amikor te magad teljesen üres vagy? Ez egyáltalán nem a te hibád, de egy olyan dinamika, ami idővel felőrli a kapcsolatotokat és a családotok alapját. A megoldás sosem az, hogy még jobban összeszorítod a fogad és nyers akaraterőre támaszkodva kitartasz az utolsó utáni pillanatig. A megoldás az, hogy megállsz és elkezded feltérképezni a saját szükségleteidet, mielőtt az érzelmi falak teljesen felépülnének körülötted. Ideje, hogy újra felfedezd azt az embert a szülői szerep mögött, akinek ugyanúgy joga van a támogatásra, a figyelemre és a feltöltődésre. Ha szeretnél erről tovább mélyebben beszélni valakivel, most lehetőséged van egy-egyes önismereti tanácsadásra nálam. Mivel a naptáram kapacitása korlátozott, foglald le a helyed mielőbb. Link a bióban.